gyerek, lányok, nem gondoljátok, hogy ez fura? Olyan régóta mászkálunk az iskolában, és még mindig nem találkoztunk békákkal. Talán bujkálnak? Lehet, hogy az új békatag nincs jó formában. Na, Diana, suli után várjuk a békákat az iskola közelében. Én nagyon szeretném látni ezt az új lányt. Én is szeretném látni ezt az új békát. Figyú, egy béka lehet egyáltalán lány? Ő egy béka? Tudtam, hogy Mike tanár ezt fogja kérdezni. Semmi. Mutasd a kezed, Ryan. Mike tanár úr, ez csak egy manikűr. Ryan, holnap jöjjön manikűr nélkül, és két napig nem engedem el Lailát. Oké, Mike tanár úr, csak később próbáljon meg kérni valamit. Ryan, nem fogjuk feldühíteni Mike tanár urat. Bocsánat, Mike tanár úr, viszlát! Nem tetszik, hogy Laila ezzel a Ryannál vacakol. Nem illik hozzá, ő nem. Srácok, szavazzatok ránk, válaszd a békákat. Nem eszünk csipet. Diana jött. Diana, szavazatom neked szól. Hú, srácok, egyre melegebb van. Új tagok is érkeztek, szavazzunk újra. Mit keresnek itt? Ki hívta meg őket? Figyeljön, asztja, hogy tetszik ez a fülbevaló? Szerintem nagyon merészen néznék ki vele. Nos, Diana, menőek, de nekem úgy tűnik, hogy nagyon nehezek, és a füleid megnyúlnának. Értem, hát vannak könnyebbek is, de nézd, ezek teljesen szürkék. Diana, azok lennének? Hatalmasak ezek a fülbevalók, próbáld fel őket. Oké, figyelj, Nastya, mi van a párosokkal? Diana, mindegyikben gyönyörűen nézel ki, a lényeg, hogy ne nyújtsák ki a füleidet. Na, ezek nem nyújtják ki a fülemet, de túl egyszerűek. Igen, Diana, túl egyszerűek. Oké, vedd fel ezeket a nehezebbeket, csak ne hord őket sokáig, különben a füled a válladat fogja érni. Diana, nagy baj van. A békák csapatának új tagja van. Hello, lányok, milyen új tag? Van most valamelyik békának pasia? Aha, wow. Nem, ez nem pasi. Új lány van a csapatukban. Új lány van a csapatukban? Mi? Ez komoly? És ki ez az új lány? Zöldike? De ő öreg. Egy új béka van a csapatukban. Igen, egy magas szőke. Körbejár, kérkedik az ajkaival. El tudod képzelni. Hú, hát ez újdonság. Ez a hír felháborító. Várjunk csak. Ez azt jelenti, hogy most már négy tagjuk van? Igen, nem lepődök meg, a holnap találnak egy kabalát. Is. Lányok, fellélegezhettek, mert ők csak négyen vannak, mi pedig öten. Jana, öten vagyunk lázadók, és négyen pomponlányok. Igen, Jana, te nem vagy pomponlány, szóval ne álmodozz. Hallottad ezt, Jana? Ne álmodozz. Ó, tényleg, oké. Ma még lázadó vagyok, holnap pedig már pomponlány. Az a lényeg, hogy veletek vagyok. Hát, lányok, nagyon szeretném látni ezt az új békalányt. Ideges vagyok. Diana, ne aggódj, ezek csak békák. Hát nem tudhatjuk, hogy milyen jó ez a pomponlány. Képzeld, lehet, hogy menőbb nálad. Jana, a békák nem lehetnek menőbbek nálunk. Nos, Sophie, megismerjük a békák szabályait? Első szabály? Első szabály, ne hordj rózsaszint, mert... Mert ez a riválisaink színe? Úgy van, azt hittem, mert elfelejtetted a békák első és legfontosabb szabályát. Második szabály? Második szabály, ha a pomponlány nyuszi elmegy mellettünk, vág ilyen arcot. Helyes, olyan okos lány vagy, drágám. A nyuszi csapat a legrosszabb ebben az iskolában. Lányok, elég már ezekből a kérdésekből és szabályokból. Adjátok ide a ruhát. Nézd, milyen türelmetlen. És még egy szabály, az utolsó és a harmadik. Te nem parancsolsz nekünk, itt mi parancsolunk. Most pedig hozom a ruhát. Igen, kapitányom. Nem ő a kapitány, de nem mondd neki, hogy ezt mondtam. Itt a ruhád, és ne felejtsd, nincs több rózsaszín. Nincs több rózsaszín. Kostya, te tudod egyáltalán, hogy mit kérsz? A kávézi kulcsait egész éjszakára. Kostya, nem adhatjuk oda a kulcsot. Pizza, hozzád beszéltem? Nem, Ice-hoz. Ne bonyolulj bele a fiús beszélgetésekbe. Ice, légy szíves, jövök neked egyet. Dima, miről beszélnek ott? Miről kérdezi Kostya Ice-ot? Zöldike, megígértem, hogy nem mondom el senkinek. Értem, egyedül is rájövök. Zöldike! Figyelj, Kostya, nem tudom. Nem. Pizza, szóljál ki a lúzereket. Igen, Zöldike, mi van? Mit szeretnél? Figyelj, Kostya, mihez kell neked a kulcs? Zöldike, tudom, hogy pletykás vagy, neked nem mondok semmit. De Karinának elmondom. Ó, ez valami meglepetés Karinának, értem. Ó, ezek a lányok egy kilométerrel arrébb is meghallják a fiús beszélgetéseket. Pizza, szolgál ki Zöldikét is, Dimát. Nos, Ice, hadd halljuk, miért nem adod ide a kulcsot? Ígérem, a kávézó rendben lesz. Hát nem is tudom, Kostya. Ha neked adom a kulcsot és Diana, amit megtudjam, akkor mi lesz? Ice, Diana nem fogja megtudni. Mit nem fog megtudni Diana? Diana már mindent tud. A békák csapatának új lánytagja van. Egyébként látta már valaki? Lúzerek, adjátok ide a székeinket.
Figyulázadók, mikor lesznek új székek a kávézóban? Igen, mert mi már egy társasággal itt ülünk. Új székeket szeretnél? Tudtad, hogy az új székek azoknak járnak, akik nem törik el őket? Az összes széket összetörtétek a kávézóban, szóval ne panaszkodjatok. Látott valaki egy új békalányt? Patrik, nagyon szeretnék valami versenyt, ahol végre felülmúlom ezeket a lázadókat, vagy pompomlányokat, vagy mit. Gigi, ne aggódj, lesz erre még alkalmad. Engem is idegesítelek. Oké, Kostya, itt a kulcs, de vigyázni kell a kávézóra. 12 órakor jön pizza, és ellenőrzi. Nice, minden rendben lesz. Tudod, nem kedvellek, de rendes rásznak bizonyultál. Ájsz, nem kellett volna odaadnod a kulcsot. Kicsi, ne aggódj, minden rendben lesz. 12 órakor, mire ideérsz, le tudod ellenőrözni. Én 12 órakor? Ájsz! Igen, te, 12 órakor. Kostya azt mondta, nagyon jó borravolót fog adni. Oké, ennyi, dolgozzunk. Rajta vagyok. Dima, mi az? Szóval Kostya elkérte a kulcsot Karinának, mivel olyan romantikus. Mi van veled? Te soha nem tettél ilyet, értem. Zöldike, nyugodj meg, azt akarod, Diana meghallja? Ó, Dianának nem kellene hallania. Mindenki hallotta? Kostya romantikus estét szervez Karinának? Nyugi, nekünk is lesz romantikus estén. Kostya rendez egy romantikus estét, és másnap este mi is fogunk. Igazán? Ígérd meg, hogy megszerzed a kulcsot Ájsztól. Kérlek, ne kiabálj! Ígérem. Figyeljetek, lányok, látom, hogy 3 asztalt már kiszolgáltak, és még senki sem szolgál ki minket. Nastya, Ice tényleg oda teszi magát. Vár, Diana. Pizza? Itt ülnek a lázadók. Nem akarsz kiszolgálni minket? Szerintem nem pizza hibája ez. Ice, vedd fel a rendelésünket. Személyesen. Igen, lázadók, jövök is rendelni, személyesen veszem fel. Ice. Hello, Mike tanár úr. Megengedné, hogy olyan kihagyjon 2 napot az iskolában? Mike tanár úr valószínűleg nem ért egyet. Hello. Mit mondtál, Ryan? Ismételd meg. Ryan, ez kudarc volt. Elmagyarázom. Csak arról van szó, hogy Ajával randizunk. Igen, Mike tanár úr, randizunk. És el akarom inni egy lovasklubba 2 napra. Én nagyon szeretem a lovakat. Laila, milyen 2 nap? Téged elengedni olyan, mintha elveszíteném a jobb kezem. Te iskolai újságíró vagy. Hétvégén odamész, ahova akarsz. Miért ilyen kegyetlen? Soha nem volt szerelmes. Oké, Ryan, menjünk oda hétvégén. Hétvégén másik helyre megyünk. Ryan, csak szerintem vagy tényleg okoskodsz velem? Mi a baj a körmöddel? Tudtam, hogy Mike tanár ezt fogja kérdezni. Semmi. Mutasd a kezed, Ryan. Mike tanár úr, ez csak egy manikűr. Ryan, holnap jöjjön manikűr nélkül, és 2 napig nem engedem el Lailát. Oké, Mike tanár úr, csak később próbáljon meg kérni valamit. Ryan, nem fogjuk feldühíteni Mike tanár urat. Bocsánat, Mike tanár úr, viszlát. Nem tetszik, hogy Laila ezzel a Ryan-nál vacakol. Nem illik hozzá. Ő nem. Nem gondoltam volna, hogy Mike tanár visszautasít minket. Tudod, Jaja, fussunk el. Micsoda, Ryan? Nem, nem teszünk ilyet. Nem, Jaja, elfutunk. Minden szabályt megszegünk, és lesz 2 laza napunk. Nem, Ryan, nem lesz 2 laza napunk, mert nem megyek sehova sem. Tudod mit, Jaja? Amilyen szép vagy, olyan makacs is. Mit vártál, Ryan? Én egy patkány vagyok. Ez a patkánylány megőrít. Nos, kosarasok, szomorúak vagytok. Békák, mit kerestek itt? Igen, eltaláltad, szomorúak vagyunk. Barátságos, szomorú társaság. Figyeljetek, fiúk, micsoda ötletünk támadt. Versenyt akarunk. Igen, a legjobb alakformáért a pompom iskolában. Hogy mi? És kinek jutott eszébe ez az ötlet? A béka pompon lányoknak. Mindenki fürdőruhában mutatja meg az alakját. És szavazni fogunk a legjobb alakra. Tetszik ez az ötlet. Én leszek az egyik zsűritag. Én is szeretném, legalább felvidítom magam. Nem, srácok, ön mi van a lázadókkal? Miféle lázadók? Nem emlékszem, mert nem járunk velük. Igen! Nos, fiúk, minket választotok? Az egész iskola részt vesz. Igen, régóta szerettem volna megtudni, hogy kinek van a legjobb formája az iskolában. A lázadók részt vesznek a versenyben? A lázadók nem vesznek részt. Ez a mi versenyünk. Semmi közük hozzá. Nagyszerű, nincs szükségünk ezekre a lázadókra. Srácok, nem tudom ti, hogy vagytok vele, de nekem nem tetszik ez az ötlet. Hé, hey, Kabala, hova mész? Kabala kilépett a chatből. Tomi, ránk fog szavazni a békákra? Fiúk, ne szavazzatok másokra, csak ránk, a békákra. Mert ebben az iskolában nekünk van a legjobb formánk. Figyeljetek, lányok, nem gondoljátok, hogy ez fura? Olyan régóta mászkálunk az iskolában, és még mindig nem találkoztunk békákkal. Talán bujkálnak? Lehet, hogy az új békatag nincs jó formában. Na, Diana, suli után várjuk a békákat az iskola közelében. Én nagyon szeretném látni ezt az új lányt. Én is szeretném látni ezt az új békát. Figyú, egy béka lehet egyáltalán lány? Ő egy béka? Nyuszik, rossz hírem van. Kabala! A női WC-be tilos betörni. Tilos az, amit a békák tenni készülnek. Hallottál már a fürdőruha versenyről?
milyen fürdőruha verseny? Kabala, miről beszél? A műsor egy óra múlva kezdődik, az iskolában minden lány fürdőruhában lesz, a fiúk pedig a legjobb alakút kiválasztják. Hú, ez érdekes. És ez a békák ötlete? Miért nem tudunk róla? Valójában nálunk vannak a legjobb alakúak ebben az iskolában. Nyugalom, lányok, erre a versenyre mi is megyünk. Az a baj, nem tudsz oda menni. Békák úgy döntöttek, hogy ez a verseny nem szól a lázatoknak is. De megyünk. Lányok, van fürdőruhánk? Jana, megkeressük őket. Az öltözőnkben minden van. Mellesleg, lányok, az új béka menő. Találkozunk a versenyen. Tudjátok, lányok, az én szavazatom rátok fog menni. Vegyétek fel a legszebb fürdőruháitokat. Lányok, húzzuk be a hasunkat. Nem kellett volna megennem azt a chipset. Majd te megy zsemlét, megpróbálok nem venni levegőt. Lányok, nyerni fogunk, mert mi vagyunk a legjobb formában. A legjobb formában. Lányok, ez bukta. Ez minden, amink van. Ó, Diana, ezt fogom viselni. Én ezt. Én viszem a pirosat. Na, akkor én ezt felveszem. Lányok, tudjátok, ezek a fürdőruhák nem versenyre valóak, és félek, hogy veszítünk. Diana, miért veszítenénk? Mindannyiunknak fantasztikus alakja nem van. Nem fürdőruhát fognak választani, hanem formát. Lányok, nyugi, Diana fel a fejjel. Emlékezz csak, hány versenyen voltunk, már mindig nyertünk. Diana, emlékszel rá? Igen, Diana, és ezúttal is így lesz. Nos, lányok, akkor öltözzünk át a versenyre. A békák sokkot kapnak majd. Persze, főleg, hogy nem hívtak meg minket. Fenébe. Zsűri mit fog rendelni? Nem enni jöttünk ide, hanem a legszebb formát kiválasztani. Én meg segítek a fiúknak kiválasztani a legszebb formát. Én Dianára fogok szavazni. Ha nyer, adom neki ezt a nyulat. Dima, te nem zöldikével vagy? A zöldike nyer, nem adok neki semmit. Megint ezt csinálod? Srácok, versenyezünk ennek az iskolának a legszebb alakformájáért! Ezt a versenyt pedig a békák szervezték! Nos, Ice, hozd nekünk egy kis mojítót és lássuk az első versenyzőket! Köszöntsük a békákat! Ennek az iskolának a zöld pompom lányait! Látom, jó formában vagytok! Srácok, szavazzatok ránk! Válaszd a békákat! Nem eszünk chipset. És nem eszünk keményítő tartalmú ételeket, ezért vagyunk mindannyian ilyen jó formában. Hallottad? Ne felejtsd el őket! Békák! Itt vannak a békák! Hello! És most köszöntsük az iskolásokat! Zöldike, Mia és Laila! Olyan gyönyörű vagy! Nem, srácok, szavazzatok! Szavazz a békára! Mi azt kívált, hogy csak a békákra szavazzanak? Mindenki más is részt vesz, nem csak ti. Nem jönnek a lázadók? Nem jönnek a pompon lányok? Nem jönnek, senki sem hívta meg őket. Istenem, nem lesznek lázadók? Akkor nyerni fogunk. Srácok, nincs olyan sok részvevő, úgyhogy kezdjük el szavazni! Én Jajára adom a voksomat. Én is Jajára szavazok. És én is. Nem jön Diana? Ha nem jön, nem szavazok senkire sem. Én Miára szavazok. Dima! Sziasztok, ez a mi versenyünk, szavazzatok ránk! Én Miára adom a voksomat. Jaja, te vagy a legjobb. Megosztjuk a győzelmet. Mi pedig a békákra szavazunk. A békák a legjobbak, a békák a legszebbek. Nos, még ice és pizza szavazata hiányzik. Utána megtudjuk, ki a nyertes. Én Zöldikére szavazok. Yes, egy szavazat az enyém. Srácok, pizza szavaz. Pizza, kire szavazol? Békákra. Nos, a szavazás azt mutatja, hogy Laila nyer! Nem, mit találtunk ki a versenyt? Miért nem hívta senki a lázadókat? Diana jött! Diana, szavazatom neked szól! Hú, srácok, egyre melegebb van! Új tagok is érkeztek, szavazzunk újra! Mit keresnek itt? Ki hívta meg őket? Nem tudom. Láttam a lázadókat. Ők olyan menők. Srácok, mi vagyunk a legsportosabbak, és a legjobb formában is vagyunk. Szavazzatok ránk! Srácok, új tagok érkeztek. Legyen új szavazás. Ice, halasd a hangot. A lázadókra. Kire? Az én a szavazatomat a békákra adom. Remek, a lázadók egy szavazatot kapnak, a békák pedig szintén egyet. Én Jajára adom a voksomat. Én a lázadókra szavazok. Én Zöldikére szavazok. Az én szavazatom Dianára teszem. Én a lázadókra szavazom. Az én szavazatom Miának adom. Az enyémet Jajának adom. Jaja, kedvesem. Lázadók. Mi kosárlabdázunk.
Még hát legközelebb inkább hívjatok meg minket is a versenyre. Minden versenyen részt vesztek. Az iskolában mindenki egyenlő. Szóval ne idegeskedjetek, békák. Tudjátok, mit kosárlabdázok? Ti! Nem baj, később rendezünk még egy versenyt, ami mi fogunk nyerni. A fenében lázadók, ha nem lennétek, én nyertem volna, ti pedig elcsesztítek. Vagy én nyertem volna. Egyáltalán nem szavazott rám senki. Zöldike, Patrick rád szavazott. Hű, Patrick, te nagyon megleptél, szereted Green-t. Igen, Gigi, szavaztam. Lányok, láttátok? Itt az új tag. Ó, szószoros értelmében Blondi kónja. Blondi felvette a hasonmását, azt hiszem. Hát, csajok, lazán nyertünk. És most már ideje hazamenni. Haza! Sziasztok! Diana, várj, kedves nyertesem, van egy ajándékom a számodra. Dima! Zöldike, sajnálom, nem nyertél. Tudjátok mit, srácok? Tisztességtelen szavaztatok. Hát én egyedül nyertem, mert most először mindenki rám szavazott. És rám. Hát lányok, megint mindenkit legyőztünk. Ez az! Diana, szeretnék gratulálni a győzelmedhez. Ó, Dima, milyen odaadó rajongó vagy. Add ide azt az ajándékom. Tessék, most nyisd ki, kérlek. Dima, ez nagyszerű. Tudom, Diana, 2 hétig csináltam. Saját kezüleg. Dima, tényleg nagyon király vagy. Srácok, láttátok, milyen aranyos nyuszit adott nekem Dima? Ez olyan szép. Nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, nyomjátok meg a csengőt, és várjátok az új menő epizódjainkat. Sziasztok! Sziasztok!